Sziasztok, fiúk és lányok! Én vagyok Stone, és itt van velem Szilu. Ebben a videóban egy olyannal készültünk, hogy ezt bírt kikacagás nélkül. Hát nagyjából ez úgy lesz, hogy Szilu iszik a topzsójából, és majd én kell röhögtessem. Egy viccet mondok én, egyet ő. Hát akkor nagyjából kezdjük is. Szilu, mondok egy faviccet. Recs! Hát, akkor most eljössz. Hát, kitöbheted. 2 kókuszdió van a fán. Itt csinál az egyik kókuszdió. Húba meleg van, és itt csinál a másik. Isten, ez a kókuszdió, baszi! Most. 1-1. Addig 1-1 az állás. Hát mondjuk legyen. Hát mit is mondjak, hát talán nem jut eszembe egy vicc sem, legyen. Nem jut eszembe vicc. Várjatok, no. Nem jut eszembe vicc már. Yeah. Ez már szólt. Na akkor legyen, mondjuk, hogy... Hát mondom is a viccet. Mondjuk legyen. Szia, te csávó, hány óra van? Annyi, mint tegnap ilyenkor. Ilyen nincs. 2-1 javamra. Yeah! 1. Mehet. Van a fán egy madár. Elkezd repülni, és miközben repül, elhullatja a tollait. Mi lesz a madárból? Csóré madár! Na ez durva. Na jó. 2-2 gyermekek. 3-ig megyünk. Nézzük, ki lesz a nyertes. 3-ig megyünk, és aki vesz, hát sajnálatos módon a nyertes kell adjon neki egy Ságbárugást, jó? Nem, hanem kell adjon neki egy ilyen feladatot. Nem, 10 lett. Nem, feladatot. Nem. És hát akkor nézzük is. Szilu. Kucifántoség. Na jó van, na. Akkor... legyen a... Hát akkor szóval mondom a viccet, na. Hát akkor mondom is a viccet. Itt ülünk az asztra előtt, olyan koszos, mint a föld, isszuk a topcsot, és jól lakunk vele. Na jó, ez mondjuk nem volt olyan vicces, de na, ezt most én találtam ki, de hát, na. Szilu, most te jössz, nézzük, hogy te mivel szolgálsz. Előbb béfelem a topcsot. Na jó. 2 ember ül a padon. Azt mondja az egyik ember. Hé, te ember, hülye vagy hülye? A másik azt mondja, én hülye? Én szőrös vagyok. Én szőrös, nem annyi szőr van a kezemén, látod, ne? Mutassa, és közben fájlák szökik. Fájás a vízbe. De a pad nem volt ott. És nyertem. Na jó. Szilu, látom, hogy nyertél. Hát szóval akkor megadhatod a feladatot, amit én meg kell csináljak. Szóval az... legyen az, vessék 2 flikket itt a... Na,
Miközben jönnek az emberek. Oszt! Vessek 2 flikket itt! Hát nem, hát akkor inkább videózzál. Elmerülünk. Nem baj, fogd meg. Vagy ide Rak lerakod. már le. Hát nem, hát Dobjolj ki rá. Hát ez durva volt. Na hát, ennyi is lett volna a videó. Szevasztok! Ennyi is lett volna nagyjából a videó. Iratkozzatok fel a csatornámra, Stone Tricks 2, és lájkoljátok a videómat. Na szevasztok!